Üdvözöllek benneteket, ez a Nemes Ügyvédi Iroda videoblogjának első része. Rögtön az elején szeretném megragadni az alkalmat, hogy bemutassam magamat és az ügyvédi irodát. Nemes Imre ügyvéd vagyok, és van egy álmom, az, hogy egyetlen egy ügyfelemnek se kelljen jogi problémák miatt aggódnia. Az a tapasztalatom, hogy az ügyfelek nem szeretnek jogi problémákkal foglalkozni. Annak érdekében, hogy az álmomat valóra tudjam váltani, úgy döntöttem, hogy a lehető legközvetlenebb módon, a legérthetőbben ezen a csatornán keresztül fogok nektek jogi problémákról és helyzetekről beszélni, annak érdekében, hogy a lehető legjobb döntéseket tudjátok meghozni az életetekben. A Dr. Nemes Ügyvédi Iroda szakterülete a kereskedelmi jog, amely egy összefoglaló jogterület, több jogágat foglal magában. Így különösen a társasági jogot, a tőzsdejogot, a csődjogot, az adójogot, közbeszerzési jogot, biztosítási jogot és a pénzügyi jogot. Az iroda kiemelt érdeklődési körébe tartozik még a szellemi alkotások joga, az iparjogvédelem, az infokommunikációs jog, és nem elhanyagolható a tapasztalatunk a gazdasági büntetőügyekben sem. Ennek alapján ezen a videoblogon elsősorban gazdasági társaságokat, cégvezetőket és vállalkozókat érintő jogi problémákról lesz szó, de nem szeretném, hogyha ez bárkit eltántorítana a figyelemtől, hiszen aktuális jogi kérdésekről is igyekszem majd beszélni nektek. Köszönöm a figyelmeteket, számítok az érdeklődésetekre, ha bármilyen kérdésetek lenne, nyugodtan tegyétek föl az iroda YouTube vagy Facebook csatornáján, igyekszünk rá válaszolni.